Mennyi lépésre van szükség naponta? A jó egészség érdekében érdemes törekedni arra, hogy naponta 10.000 lépést tegyél meg, ami körülbelül 8 kilométert jelent. Ez segíthet csökkenteni bizonyos betegségek, például a magas vérnyomás és a szívbetegségek kockázatát. Tudod, hány lépést teszel meg naponta átlagosan? Ha választ úgy tudod megadni, hogy az órádra vagy a telefonodra nézel, akkor nem vagy egyedül. Ezeknek a kütyüknek köszönhetően sokan közülünk pontosan tudják, hogy hány lépést tesznek meg. A naponta megtett lépések számának ismerete azonban nem feltétlenül elegendő információ. Azt is tudni kell, hogy mennyit kellene megtenni ahhoz, hogy elérd az egyéni célkitűzéseidet. Miért 10.000 lépés? Függetlenül attól, hogy milyen fitness eszközöket vásárolsz, a 10.000 lépés valószínűleg az a mágikus szám, amely előre be lesz programozva a készülékbe. De miért pont 10.000 lépés? Nos, ha kiszámolod, 10.000 lépés körülbelül 8 kilométernek felel meg. Ez a szám állítólag segít csökkenteni bizonyos egészségügyi állapotokat, például a magas vérnyomást és a szívbetegségeket. A napi lépésszám is hozzájárul a javasolt, legalább heti 150 perc mérsékelt testmozgásra vonatkozó ajánláshoz. Hány lépést kellene megtenned naponta? Az egészséges felnőttek körülbelül 4 és 18.000 lépés per nap között mozognak. Emiatt a napi 10.000 lépés észszerű célérték az egészséges felnőttek számára. Ha szeretnéd összehasonlítani a napi lépéseidet egy aktivitási szinttel, a következő kategóriákat vedd figyelembe. Az inaktív kategória kevesebb, mint 5000 lépés naponta. Az átlagos, azaz, hogy kissé aktív vagy, 7500 és 10.000 között mozog. A nagyon aktív kategóriába pedig azok az emberek tartoznak, akik naponta több mint 12.500 lépést tesznek. A napi lépések számát viszont a céljaid alapján kell meghatároznod. Fontos azonban, hogy legalábbis az elején ne koncentrálj túlságosan erre a számra. Ehelyett az a fontos, hogy elkezdj többet tenni az egészségedért, mint eddig. Más szóval, fordítsd az energiádat arra, hogy a nap folyamán egyre több mozgást végezz. Hány lépés szükséges a fogyáshoz? Ha néhány kiló leadása az általános célod, akkor legalább 10.000 lépést kellene megcéloznod egy nap alatt. Bár a pontos szám olyan tényezőkön alapul, mint az életkor, a nem és az étrend. Egy tanulmány szerint a napi legalább 15.000 lépés megtétele összefügg a metabolikus szindróma alacsonyabb kockázatával. De ha a napi 15.000 lépés egy magas célnak tűnik, a 10.000 lépés elérése is segít a fogyásban és javítja az általános közérzetet. Hány lépést kell tenned, hogy javítsd a fittségi szintedet? Ahhoz, hogy javíts a fittségi szinteden, tudnod kell, hogy jelenleg átlagosan hány lépést teszel meg naponta. Az általános javaslat az, hogy vásárolj egy lépésszámlálót, vagy állíts be a telefonodon egy applikációt, hogy lásd, hány lépést teszel meg. Ezután tűzd ki célul 500 vagy 1000 lépéssel többet, mint a jelenlegi napi átlagod. Ezt a többletmozgást tartsd fent addig, amíg a szervezeted kényelmesen alkalmazkodik a változáshoz. Ezután tegyél egy újabb enyhe emelést, és ismételd meg a folyamatot, amíg a napi 10.000 lépés körüli értéket el nem éred. Ha a jelenlegi aktivitási szinted és lépésszámod alacsony, azaz 5000 alatt van, akkor érdemes napi 250-500 lépésszám emeléssel kezdened. Az első héten összpontosíts arra, hogy minden nap vagy minden második nap 250 lépéssel megnöveled a lépésszámot. Amint ez kezelhetőnek tűnik, adj hozzá minden nap 500 lépést, amíg el nem éred a napi 10.000-et. Ezután eldöntheted, hogy ezen a szinten maradsz-e, vagy minden nap további lépéseket teszel ahhoz, hogy a lépésszámod az aktív kategóriába emeld. Fokozhatod további kihívásokkal is az aktivitásodat azzal, hogy különböző mozgási intervallumokat adsz a gyalogláshoz. Például 30 másodperc futás, majd 2 perc séta, esetleg 15 másodperc futás, majd 1 perc séta. Hány lépést kell tenned, hogy fenntartsd a jelenlegi fittségi szintedet? Ha elégedett vagy a naponta megtett lépéseid számával, akkor a jelenlegi fittségi szint fenntartása lehet az elsődleges cél. Mielőtt azonban megállapodnál ebben a számban, győződj meg róla, hogy megfelelsz az általános ajánlásoknak.
ugyanis a felnőtteknek hetente legalább 150 perc mérsékelt intenzitású aerób tevékenységre, vagy 30 perces aktivitásra, például sétára van szükségük heti 5 napon keresztül. A jó hír pedig az edzéssel töltött idő ugyanúgy beleszámít a napi lépésszámba. Tippek, amelyek segítségével több gyaloglást iktathatsz a hétköznapokba. Most, hogy már tudod, hány lépést kell tenned egy nap, hogy elérd a célod, itt az ideje, hogy mozgásba lendülj. Az életmódodtól és a rendelkezésre álló időtől függően többféleképpen is becsempészheted a gyaloglást a napjaidba. Íme néhány kreatív módszer a napi lépésszám növelésére. Vezess be egy napi rendszerességű hosszabb sétát. Ha van rá időd, sétálj 30-60 percet minden nap, ugyanis ez a rövid idő segíthet közelebb jutni a napi lépési célodhoz. Tehetsz kisebb sétákat is. Oszd fel a napod 3 részre, és kötelezd el magad, hogy mindegyik időpontban 10-15 perces sétát teszel. A nap végére így teljesíted az ajánlott 30 perces testmozgást, ezzel téve egy nagy lépést a napi mennyiség eléréséhez. Beszélgess az emberekkel személyesen. Az azonnali üzenetküldés vagy e-mail helyett inkább állj fel és sétálj oda a munkatársak asztalához. Menj a rossz irányba. Használj inkább az irodától távolabbi mellékhelységet, csak hogy növeld a lépésszámot. Tegyél meg pár extra kilométert. Dönts úgy tudatosan, hogy egy kicsit tovább sétálsz, amikor csak lehetőséged van rá a nap folyamán. Például parkolj távol a munkahelyed bejáratától, és sétálj el az épületig. Hagyd ki a közeli helyekért való küzdelmet, és parkolj hátrébb, ugyanis ezek a lépések is számítanak. Ne lapozgasd a magazinokat, vagy ne nezd a telefonodon, amikor a várótermekben vagy. Inkább sétálj, amíg várakozol, ahelyett, hogy ülnél. Használd a lépcsőket a lift helyett. Igen, ez valószínűleg a legnépszerűbb tipp a napi lépésszám növeléséhez, de ha belegondolsz, teljesen észszerű. Amikor beszélsz, sétálj is. Ha lehetséges, próbálj meg olyan helyen telefonálni, ahol sétálhatsz, vagy oda-vissza járkálhatsz beszélgetés közben. Hogyan tudsz motivált maradni a cél elérése érdekében? A napi lépésszám betartásához odaadásra és fegyelemre van szükség. Ez azt is megköveteli, hogy elkötelezd magad amellett, hogy az egészséged az előtérbe helyezed. Ha a motivációval küzdesz, akkor a motivációt fegyelemmel kell helyettesíteni. Ha ezt megteszed, hamarabb eléred a céljaidat. A motiváció mindig jön és megy, de ha elkötelezed magad és ragaszkodsz a rutinhoz, függetlenül attól, hogy hogyan érzel ezzel kapcsolatban, akkor amikor a motiváció esetleg hiányzik, a fegyelmed a helyes úton fog tartani. Emlékeztetned kell magad arra, hogy ez egy olyan döntés, amire elkötelezted magad, függetlenül attól, hogy motiváltnak érzed-e magad. Kezdetben lehet, hogy nem érzed magad motiváltnak, de ha mégis megteszed, akkor figyeld meg, hogy csak felkelsz és elindulsz. Amint pedig elkezdesz mozogni, és a vér elkezd áramlani a testedben, a motiváció is újra be fog indulni. Ha tetszett a videó, és szeretnél értesülni a csatorna új tartalmairól, akkor iratkozz fel.